Na halihó, szép napot! Cső, remélem mindenki jól van. Én már egy kicsit szétidegesítettem az agyamat, ugyanis észrevettem azt, hogy a tegnapi stream is recseg. És már nem tudok már vele mit kezdeni, egyszerűen olyan, mintha föl lenne véve a hangerő maximumra, és már nem bírná a, mit tudom én, a hangszóró, vagy fogalmam sincs mi, de mégse olyan hangos, és recseg. És nem tudom miért, ha egy kicsit lejjebb veszem a hangerőt, akkor meg elektromos zaj van benne. De szerintem az még most is benne van. De már nem tudok már vele mit kezdeni, tehát már össze-vissza veszem a hangerőt. Itt le, ott egy kicsit fel, ott egy kicsit le, már leveszem mindenhol. Mindegy. Sorry, ha... Vagy ez még mindig ugrál. Sorry, ha még mindig benne van ez a kis recsegés. Tehát itt van egy ilyen... nagyon apró, ilyen elektromos zaj. Nem is olyan sistergős zaj, mint amikor nincs adás a tévébe, vagy valami. Hanem ilyen elektromos zaj van, amikor nem tudom, valami a képernyőn világos, akkor ilyen nagyon erős. Na mindegy, most dühömben, most rendeltem egy zaj, egy ilyen, hát nem is tudom, hogy mondjam mi ez, egy ilyen zajszűrő valami van a kábelen rajta. Azt olvastam, hogy állítólag az jó. Piszkosul megrendeltem. Várjunk csak, mivel K-val nézem. Igen. Na, de ott hagytuk abba, hogy fogalmam sincs, hogy hol hagytuk abba. De valahol abba hagytuk. Most nem látom, hogy recsegne, de szokott recsegni. Szia, Laci, szia! Ki vagyok már itt a recsegéstől. Szóval, ez micsoda? Ja, ki kell a fényképet izélni, vigyózni. 21st of July. Lapo is dead. They shot me in the back. Elolvassuk a naplót. Legalább tudjuk, hogy hol is hagytam abba. Soulless, empty days. After so many awful events, I finally managed to meet the White Lady, or so I believe. The line between reality and dreams is becoming less and less clear to me. I thought a lot about her words, but they didn't shed any light on my assumptions. They kept ringing in my mind. Maybe I'll understand when the time comes. Now I know for certain, hogy itt mögém ide a falra ilyen pósztereket rakni ki. És nagyon próbálok olyanokat találni, ami valami kis egyedi kis, valami kis finom, és ez a kép ez most nekem tökre tetszik. Ki kéne ezt valahonnan oldózni. Azon gondolkodom, hogy ki tudom én ezt úgy vágni, hogy megcsinálhassuk. Na mindegy, szóval valamilyen ilyen furi pósztereket akarok, amik ilyen nem egyértelmű játékpószterek. Lehet kártyázni. Megkeverjük. Még egyszer, kétszer, háromszor. Na mutasd. Legyen ez. I mustn't care about what people think. Még ha ezt az egy sort húzom ki. The devil. Fear will prevent me from facing the music. A torony. A tornyot már múltkor is hoztuk. Very difficult to recover from the mental collapse. Szóval... Jaj, ki még húzni? Azt hittem csak hármat kell. Legyen ez. Halál. Nagyszerű. Destiny is inevitable. The end waits for us.
annyi teljesítményt érek el, mint a húzat. Na mindegy, szóval remélem annyira nem zavaró ez a recsegés, mert engem például rohadtul zavar. Ezt akartam elővenni. Itt a házban elég sötét, és mindig véres a kezem. A sötétben nem tudom elolvasni az újságot, te lány. Na mindegy, a másik, amit még észrevettem, illetve nem észrevettem, hanem láttam, hogy nagyon sok frissítés jött a játékhoz. Lehet, hogy ki is próbáljuk azt, hogy hol van. Ray Tracinget visszakapcsoljuk. Oké. Apply. Aha. Most jó. Na, kijavították, úgy látom. Most nem olyan hányadik a textúra. Jó, mondjuk ez még mindig nekem valamiért így nagyon így beakadozik. De nem tudom miért. És világít a lámpa, meg minden. Amúgy nem néz ki rosszul ez a játék. Az árnyék akar így mozgolódni. Na, develop! Elő kell developálni azt a képet. Itt még van baj, úgy látom. Ezen a részen itt még van baj a textúrával, de a többi az egész jól néz ki. Skip. Ezt láttuk 8000-szer. Ezt kell előhívni? Várjatok. Nem, itt van, ezt kell előhívni. Várjatok. Spacer. Milyen véres a kezem. Mi van bal oldalt? Dübörög valaki bal oldalt. Oh dear God. So it's true. I killed my sister. I Tudtam. did everything to hide the truth. Then I killed my mother to rid myself of the guilt. But she was Ma nasty. Everything was munkába her ezen fault. gondolkodtam, hogy God, tuti, what hogy does mi that öltük make meg. me? És I nem don't anyám. deserve to live a second longer. Maybe I will see her again and I can try and ask for her forgiveness. But if there is nothing after death, at least I will be free from this suffering. I know it's not right, but I can't do this Ha anymore. ez a játék is most vége lesz. Jaj. I Basszus. fired instinctively at that soldier, hitting him right in the head, but it was not a good idea. He obviously didn't come alone. When the others came in, I closed my eyes. Na basszus, I most nem heard a tudom, lot of most... commotion and then felt a sharp pain in the stomach. They were kicking me while another tried in vain to convince himself that the soldier on the ground was still alive. They hit me in the ribs, the back, and the stomach. I couldn't breathe, and at the same time I felt the need to vomit.
They were ordered to put me on a seat. They bound me up so tightly that I couldn't feel my hands or feet. On the seat next to me was my father. He was breathing, but he appeared to be unconscious. The guy in charge started asking me questions. He kept hitting me in the face and head with some kind of short cane. It was so violent I thought my skull would crack open. All I could taste in my mouth was blood and broken teeth. I ran my tongue across my teeth, thinking to myself that I'd never be able to smile again. A frivolous thought, perhaps, but a painful one nonetheless. Part of my top lip was cut open and was hanging down. I foolishly tried to put it back in place using my tongue and lower lip. I threw up. They forced me to confess that my father had been carrying out all kinds of activity within the German army. Of course, I didn't know anything about it, so I tried to explain. But those punches... I would have done whatever it took to stop them. Whatever it took. Just after I told them what they wanted to hear, the general said, "All it took were 2 slaps and you sold out your father, you German whore." Then he ordered my father to be executed. It took less than a moment. He didn't even move. He pointed to one of the soldiers and then he pointed to me. My time had come. They all left except for the soldier who had the unpleasant task of finishing me off. I wanted to die, but not like that. Terror engulfed me. I could almost hear the sound of my body evacuating. I had the gun pointed to my forehead. I couldn't look at his face. I stank. I felt indecent. Then he moved the gun on purpose and shot without hitting me. He had taken pity on me. It must have been my fate not to die. He quickly cut the ropes and pushed me to the ground, saying out loud, "It's done. The German whore has been dealt with." I was left motionless on the ground. He left, and I fainted again. Nem ölt meg minket. És mi van, ha úgy azt csinálom, hogy azt választom, hogy magamat lövöm le? When I came around, I did not know what to do. I was completely empty and felt pain everywhere. Everyone was dead. I was now alone in the world. I felt a desire to hear their voices one last time on Daddy's recorder in the dark room. Provided the soldiers hadn't destroyed it, that is. De nincs semmi. Ja. Micsoda? Itt hagyták a pincébe a táskát. Ugyan levették, de itt hagyták a pincébe. Hoppá. Ezt nem tudom használni. Ezt tudom használni. Now I will wake her up and she will confess. You can bet on it. What are you doing with your father's gun? It's dangerous. Stop it. Talk! Tell me everything now! Tell me what you have done! Okay. Calm down. I will tell you everything. I found that strange note when I woke up, and I immediately realized that something was wrong. Something was up with you, aside from your usual quirks. I came to check, but you weren't in your bedroom. You had spoken about the lake, and I got worried, so I called your father, and we went to see what Valószínűleg was az a going on. beszélgetés, We found you mielőtt sitting in your jól underwear at megöltük the side of the lake.
days. What is happening to you? You should tell me what's going on. I'm not going to that loony bin. I would never have wanted this, but I'm afraid you will harm yourself further. You were really hurting yourself in front of the piano that night. What else could we do? You killed my sister and now you're afraid because I found out. So you're making up stories, aren't you? But I'm not falling for it this time. What are you saying? Your sister? Please, no. I was not well. I didn't know what I was saying. So many years have passed. You were little then. I thought everyone had forgotten that nonsense. Shut up! Don't speak. Don't say anything else. What are you doing, my daughter? Why do you want to ruin your life? I'm sorry. It wasn't me who just shot Mummy. It wasn't me. I didn't know who I was anymore. Everything had fallen apart. I Hát was ezt te is se afraid of érted myself. teljesen. My God, it was terrible. I had always been convinced that I was too good for myself, but then I had become my own enemy. I was the danger. What should I have done? I thought about the puppet theatre in my old room. There I could find something in myself, perhaps. So I rushed to go play with it again. The Puppet Theater. Na, megnézzük. Akkor ezt most... Szóval a táskát azt mondta, itt hagyták. De nincs itt. Hol hagyták a táskát? Ja, itt van. Ó, és benne vannak a cuccok, jól van. De már nem véres a kezünk. Ez mondjuk érdekes. Hova lett a véres kéz? Áttúrták a lakást? A telefon. Telefonnal is. Szóval a Puppet. Hoppá. A bábszínház. Ahogy milyen feladataink vannak? Csekkoljuk. Mindig el kéne menni a fegyveres ládához. Vajon ha a fegyveres ládát előbb csinálom meg, akkor van fegyver nálam? Mármint, hogy eddig is volt pisztoly, de vajon akkor van egy erősebb fegyverem, vagy... Miért kéne egy fetus képét megcsinálni? Na mindegy, csekkoljuk ezt le. Na mi történik? Most eljátszok a sztorit? Ez beteg. Mummy nearly died giving birth to me. This is what remains in my memory of my mother's, nanny's, and father's stories. I remember little to nothing of my childhood at home. I have to try, though. Maybe the important events I should know are right there. Igen. Nani. Mit kell csinálni? How are you, madam? Irén. I feel a sharp pain. Do you need anything? I can feel it. The time has come. Eljött az idő. Open Windows. Aha.
Everything is ready. Everything is ready. Csak egy izé kellett hozzá. Körülköző. Help! Something is wrong. Valami nem jó. Eric, help! Irene is not well. Erik. Megírt Erik. Hogy vagy? How are you, honey? Gondolom, hogy nagyon jól. I'm getting weaker and weaker. Hopp. Ez a telefon. Use telefon. Doctor, hurry! Irene is sick. Very nice. Sick. És a doktor. Jön a doktor. Don't worry, Irene. The pain you feel is natural. Ne aggódj. Push, Irene, push. Give birth. Hát most mit kell csinálni? Na. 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 Sikerülnie kell. Jó van. És megvan. De csúnya. The baby is born. I feel sick. I feel myself wasting away. Nem érzi jól It's magát. going to be okay. Minden oké lesz. Évekkel később. She has suffered so much. I have hurt her so much ever since I was born. Hát jó dog. Igen. Speak. Jaj. Speak. Éhes vagyok. Mummy, I'm hungry. Rém. Erre azt mondja, hogy No, it's not mealtime, you little nuisance. még nincs kaja idő, te kis takony. Nagyon nem. Akkor pisilni kell. Mummy, I have to pee. What am I supposed to do about it? You're unbearable. Szomjas. Mummy, I'm thirsty. You're going to annoy me. You just drank. Mummy, I'm sleepy. That's Azt akartam mondani, Go to hogy your room. ki fogjuk verni a biztosítékot. Take ballon. Hozd a lufit. Get out of my sight! I can stand you no longer! How dare you! I will make you pay for that! My hands are not enough! You need to learn properly this time! Sorry, it was an accident, Mummy! Please don't hit me!
Az I'm micsoda? sorry. It was an accident, Mummy. Please don't hit me. Bit? Gum! Dam. Gum! Oh. Ez nem tudom milyen sztori This is volt. just a game. Is it only a game? I believe the Csak White egy Lady játék? said that my lost memories would return in the place of my happy childhood. This is the only place I have ever been truly happy. Are these my memories then? Is this actually my life? Marta. Speak. My darling, Mummy loves you so much. Speak. Na akarsz a nővéreddel játszani? Martha, don't you want to play with your sister? Julia, play with your sister. Kicsit más a hang, nem? Can we play patty cake? I love you, Mummy. Na erre mit mond? Semmit. Nem tudom miért sírunk, de valamiért sírunk. Stop making up these stories. Ja, hogy itt fönt jelzi egyébként, hogy... Kadu. Igen. Na. Yes, I like that game. Júlia. Ez milyen játék? Ezt nem ismerem. Mi az a pitcher? Bödön? Vagy mi az? Aha. Ígyunk. Igen, valami csajos játék lehetett, mert nem annyira ismerem. What are you doing, Martha? You could have got Martha a glass, you little know-it-all. Érdekes így kitalálni a sztorit. But what? I didn't do it. Az igen. So you learn to answer.
Márta. Unatkozik. Now go play with your sister. Na, erre mi lesz? Sorry, Mummy. I didn't do it on purpose. I don't believe you. You're trying to make fun of me. Ezért kipkapunk. You did it on purpose. What do you have to say for yourself? Meg kell védeni magunkat. Fogjuk Mártára, vagy... Miattad van? I'm angry with you. I will beat manners into you, you stupid little girl. Come with me now. Ez konyha? Mi volt ez? Sorry, Mummy. I'm so sorry. Come with me. Oda van I will kötözve. put you in your place, girl. Sorry, Mummy. I won't do it anymore. I promise. Too late. These false tears won't help you. Stay still. Éps. Help! Jaj, ne! Szegény kutya. Ugye nem kutya. Now I'll make you want to bark. Leave my dog alone. Nem áll! Ne! Szemét ez a játék. Nem akarom. Nem lehet valahogy máshogy megoldani? Franc. There's no point screaming, stupid girl. No, Mummy, please. Megfőzte a kutyát. Őrült vagy. Insane. Sure. Now I'll show you how insane I am. Help, Daddy, help. Screaming won't work. Your father is not here like usual. Há, és megetetjük vele. Basszus. Eat it. Dehogy eszem. No. Slap. Eat. I won't eat him. I said eat. Ez beteg sztori. The Devil. Teljesítmény I was elérve. beginning to remember, but I was so scared to remember too much, especially all at once. I didn't have time to guess exactly what happened.
It was making me too upset. Pulling out those memories was like trying to pull out a tooth on your own. Almost impossible, and far too painful. The White Lady told me that the church is a safe place and home to its children. Don Attilio, my priest, I have to talk to him. I have to call him on the telephone. Don Attilio, most tudjuk felhívni. Hol is a telefon? Itt az előszobában, ugye? Ja, itt is van egy lámpa. Don Attilio. Azt mondja, 6938. 69 38. Hello? Don Attilio speaking. Who is it? Father, help me. They're all dead. Daddy, Mummy, everyone. Julia, come to me immediately. Don't stay alone. It's dangerous. Come to town. You can stay here with me and we can talk about everything. Okay? Okay. Okay, Father, but first I want to play with my puppets for a while. Julia, don't be silly. Come to church right away. Játszani kell még a babáimmal. Puppet Eater. Igen. De itt az van, hogy fogjuk a biciklit és menjünk San Cassianohoz. Akkor lehet, hogy előrébb járunk, mint kéne. Itt a bicó. Hova kell menni? De hogy lehet eljutni? Jaj, nem ezt akartam. Tehát bicó. Kö? Look at the map. Na most jelzi a térkép. Ide kell menni. Ez micsoda? A bicikli. Lett itt egy X. Ez miért? Miért? Hogy? Miért? Hogy? És itt nincs a feliratok között olyan. Még a képet is ki kéne, basszus. Jaj, rosszat nyomok mindig. Hello? Nem száll le. A fénykép. Valami fényképet elő kéne hívni. Megint kezdődik ez a izé. Vagy nem tudom, vagy csak itt. Na, melyik képet kell előhívni? Ezt, nem? Hogy tükröződik a izé is?
Ott az arcunk benne a kizében. Már amennyire látszik. Tökéletes. I will return to you, Martha. Together we will sort out everything. Just you and I. Oké. Akkor ez is megvan. A kripta, az is megvolt. Akkor ez meg is van. Telefon, az sok mindent kell hívni. Mindig kéne az a láda. Telefon. És akkor megyünk a izé. Akkor most tudunk menni a biciklivel. Most megyek a biciklivel, akkor ez így meg van csinálva. De rohadt sötét van. Hoppá. Szóval bicó. San Cassiano. Itt a hídon túl van egy kicsit. Erre. Kicsit. Ez nem jó. Tovább és akkor balra. Ja, jó, oké. Jaj. Kicsit nehéz ez a bicikli. Akkor itt erre. Nagyon sok repülő repül itt. Elsötétült a kép. Azt mondja, hogy szól a játék, hogy a következő fejezet hogy mondják ezt magyarul, önbántalmazást tartalmaz. Néhány játékosnak ez zavaró lehet. Akarod látni a cenzúrázott verziót? Ez lehet, hogy ez ebben nem volt benne eddig ez a izé. Nem. Nem cenzúrázom. Those boys, they had all 18 been éve killed and it was felülieknek my van a fault. stream úgyis. They were my age. Ez a játék meg Two of them alapból were nem. our friends. I didn't think it would go like that, but wasn't it obvious, really? What was I actually expecting? I felt like a coward. But what could I have done? Should I have betrayed my father? I loved my father, but I also loved my friend A Lappo. bicikli magától megy. Which side was I on? I just listened to my heart. I thought it was the right thing to do. But instead, it was the worst thing I could have done. Na igen, most mit kell csinálni? Milyen árnyékunk van. Ezek babák. Once I crossed that threshold, I completely lost touch with reality. Everyone around me had died while I survived everything. De durva.
lehet visszamenni. Ezek bábuk. Hova kell menni? Az ott egy kamera? Jobb szélen, nagyon úgy tűnik. I don't remember how things went. I just remember a big light and then photographs were being taken of me. There was a man dressed in white, a doctor, I presume. He was asking me questions, but I didn't understand what he was actually asking me. He wrote something on a piece of paper and then 2 nurses led me away. I was in the mental asylum. Some women were talking to themselves. Others cried. Some were even covered in their own filth. Others were violent and tried to hurt themselves any way possible. There was this one young woman who would pleasure herself all day long, incessantly, to the point where she would bleed. So they would tie her down to the bed, screaming, cursing and talking gibberish for days on end. Once her wounds had healed and she was untied, she would just start again. That woman was me. They started to give me injections. What they gave me made my whole body shake. I broke my vertebrae and an ankle. I think it was called cardiazole or something like that. My body was like a fire that didn't want to be put out. When it appeared to be quenched, it would come back, even stronger than before. In the end, though, they won. I stopped screaming and masturbating. I stopped thinking. There was no longer any need for therapy. Something inside of me ez olyan, mint ez a sztori, mint a Fényváros című játék. Most mintha ugyanazt magyarázná el. I was stronger than I could ever have imagined. Illetve hasonlót, nem ugyanazt. Jó irányba megyek? Igazából nem tudom, csak megyek. Próbáltam figyelni arra, amit mond. Ott a piros. Megyek. Ó. Who are you? Wait, wait. I want answers. Don't go away. Talk to me about Martha, please. Meséljük neki Mártáról. Márta halott? Én vagyok Márta? Márta nem létezik. Hát Márta már nem létezik, mi vagy Márta halott? Martha is dead. Martha is dead. I killed her to take possession of her life. I will never find peace for what I have done. I feared that would be the case. And what about Mummy? Mi van Mamival? Hát őt feldabaroltuk. Nobody knows that better than I do, unfortunately. It's useless to try and deceive ourselves. Did I do what I think I've done? Sok választásunk nincs. Yes, damn it. It really happened. I cut her into pieces and buried her under the bridge. Igen, darabokra vágtuk és elégettük. My Híd alatt, bár én úgy emlékszem, hogy elástuk.
What about Daddy? The soldiers? Did that really happen? Nem tudom. Ugye, mert amikor volt ez a jelenet, akkor ő úgy volt, hogy a németek lelőtték. Viszont amikor felébredtem, semmilyen véres dolog nem volt, szóval If ezt I nem think tudom. back to that moment, everything is muddled. Szóval I nem do not biztos, know hogy az how to megtörtént. answer. No answer is perhaps the most painful answer. What about Nanny? Mi van Nenivel? Neni... Nem tudom. I haven't seen Nanny in so long. I don't know what could have happened to her. Who knows where she is, the poor thing. I'm afraid to ask about Lapo. Hát Lapó meghalt. Öt lelőtték. Lapo is dead. He was blown up by a landmine. Ja, illetve He hogy got felrobbant into egy trouble jó and paid with his life. My dear aktára friend. lépett. Poor boy. Just as I remembered, unfortunately. One last question. The pregnancy? Várjál, mi vagyunk Júlia, akkor Márta az. Martha was pregnant. Márta A volt. deformed baby died with her. Maybe she was in pain. That's enough now. All of these questions are pointless, aren't they? It's all inside of us. We just need to turn the mirror. Is it not all just the reflection of an unknowable existence? Nothing more than a puppet show. Ready for everything with open arms, even ready to kill. Na most mi történik? Megint megfordítjuk. Igen. Legs always ready to run. Egyre jobban törik szét. Ez eddig is ilyen volt? Nem. Aha, most The már teste womb is that törött. conceived in sin. Akkor már csak a feje van. Lastly, the mind. To protect us, it has turned us into monsters. Either way, we cannot live like this, can we? I'll take care of it. I don't need to worry. I'll try to sleep if I can. I've got this. Ó. Ez elég beteg ez a játék, basszus. Eddig ez a legbetegebb. Az Márta, ugye? Aj. Remélem nem nekem kell csinálni semmit. Jó. Csak az kellett volna. Oh, hello. Ő On the 26th of July, San Casciano was bombed and the church was destroyed. But I was not there then. I was already in the asylum. Once again, stubbornly, I was not dead. The bombs hadn't killed me and I had also survived myself.
The most absurd test and the hardest one. The war ended some time ago now, both out there and inside of me. I was on the wrong side of the gate, but now I can turn the page. Life is opening its doors again, isn't it? If I hadn't been so lucky to survive myself, I would have thrown everything away. We think that danger is all around us, ready to attack. De The mire most megy ki ez a dolog, devious erre már and kíváncsi misleading vagyok. dangers are the ones that are inside of us. They grow without us realizing. They make us suffer, remain confused, and remove our self-respect. I would have wanted to ask for help, but I was alone. This is my story. Thank you for being here, for listening to me. Now I'm ready to leave. Készen állok elmenni. How long will it take to get home? Meddig tart hazajutni? New skin. Amit nem new skin. Szerencsére a mai napokban már lehet segítséget kérni, ha ilyen helyzetbe kerülnék. Hát úgy látom, hogy ennek is akkor így vége van. Mondjuk én egész más végre számítottam. Igen, az igen. A rendező, sztori, ugyanaz az ember. Durva egy játék volt. Valószínűleg egy kicsit, ha az ember jobban belemerül abba, amiről szól, akkor súlyosabb. Most sajnos ebbe az utolsó 1 órában én nem tudtam nagyon átszellemülni. De úgy látom, hogy ez... Nem csak úgy látom. Nagyon sok mindent kihagytunk a játékba. Nem mentünk el a fegyverekért se. Meg volt még egy pár dolog, ami kimaradt. Úgyhogy lesz miért végigjátszani még egyszer, ugye, amikor lesz bennem ám magyar. Még csak kedd, de már a 3. stáblista, igen, most nagyon belehúztunk. De gondoltam, hogy ebből sincsen sok. Mondjuk azt hittem, hogy egy kicsit több van még belőle. De majd jó lesz. Figyelni fogom, hogy mikor kerül hozzá magyar felirat, és akkor szerintem újra be fogjuk ütemezni. Hogy tisztább legyen a kép. Valamennyire értettem a sztorit, de azért ennyire nem vagyok angolos. Úgyhogy jó lesz majd még egyszer végigjátszani magyar felirattal, és úgy, hogy próbáljunk elmenni a fegyverekért. Meg nem hívtuk végig a telefonokat, meg volt még valami, tehát kapásból 3 feladatot kihagytunk. Na mindegy, jó volt, egyszerűen nem tudom, nekem tetszett a játék, így is egy ilyen brutális volt néhol. De jó volt. Ez a Luca Dalco, valószínűleg ő találta ki ezt az egész játékot, mert nagyon sok helyen szerepel a neve.
Azt hittem más zene lesz a végén, mert a játék zene is megvan, és abban az első és az utolsó szám egy teljesen másik zene, és azt hittem, hogy az lesz a vége főcím zene. De jó volt. Na, az van, hogy 6 óra van. Mi mehetünk megint kodozni. És akkor holnapra megint kitalálhatok valamit. Jól van. 81%. Eddig jutottunk el a játékba, tehát ezt csináltuk meg 81%-ot. Akkor az nem is vészes. Na jó. Nem lett itt semmi új benne. Call of Duty. Igen. Igen, mert a katanára hajtok. Ugye vasárnap akartam folytatni, de hát akkor folytatjuk most. Még 7 mérkőzést kell játszani, úgyhogy 5-öt csapok le. Na de azt majd mindjárt. Akkor hát... Ja. Nem is tudom, hogy illik ezt így mondani. Na mindjárt jövök szerintem. Ugyanúgy, mint ahogy tegnap. Befejez, és akkor jövök vissza egy... Szerintem egy 10 perc múlva. Hozok még egy kávét addig. Na. Ezt csak úgy simán leállítom. Mindjárt jövök. Ne menjetek sehova. Sziasztok.